egyenesen gurulás innen kezdődik, az egyre nehezebb trükkök sora. Következő lépés a hátsó keréken gurulás, súlypontbontás hátra, és már gurul is a Billa nagy taps, Horváth Andrisnak, aki éppen rajta maradt a boxon. Levárjon Bajusz úr, aki nagyon szépen manuális utaz, az hátsó keréken gurul, majd visszafordítja a biciklit egy 180-as ugrással. A taps töretlen a nézők sorából, aztán Lentárgámból nem rendeltetik szem használattal, majd GT hátsó villájára, egészen pontosan láncvillájára állt ki és átment a barátunk biciklét. Hát ha már a hátsó kereket kimaxoltuk, akkor jött egy ilyen 3 méter sugarú, ami ha felugrasz és elfordítod a válladat, már fordul is a bicikli, 180 fokos fordulat, azaz éri el, lehet jobbra, aztán lehet jobbra, figyeljétek, akinek bal lába van elől, az jobbra ugrik, mint például Bajusz és nagyon szép magasra, bátorik Gabi barátunk felugrott, és Andris azt mondja, hogy megpörgeti a kormányt. Szerintem ezt a fizikai törvényei nem engedik, de nézzük Andris a varázslót, és nem sikerült, a fizika nyert, nem pedig Andris. Adjunk neki még egy lehetőséget, felmegy a Mandinerre, a trióga felirat alatt, és jön, és dupoljunk egy kis kormánypörgetését, és ott van a kormány, Töri Horváth Andris, a magyar csoda gyerek. Ha már ezt is tudjuk, akkor föl kell droppolni az asztalra, lehet 2 kerékkel. És ott van a tapsoló gépünk, Lentár Gábor apukája, aki megtapsolja a fiától, és kiáll hátsó kerékre a boxra. Aztán itt van Lenti még egy trükköt ad, mert apu tapsolt neki, és egy nagy taps Lentinek lecsap, apu, és ott van Lenti ellentétes oppozik irányba is, a kicsit randán is, de harmadik bemutató. Nézzük, Bajusz ura, ő full jamet ugrik, azaz lábával támasztod az első kerék és a villa közé, hogy egyensúlyozod, és hihetetlennek is oppozik irányba, azaz ellentétesen. És most azt mondja, hogy megúszta. Következnek a felugrások, azaz kicsit nagyobb lendületre van szükség, és a dropasztalt vesztük birtokba. Az öregeknek 40 év felett már ért használni a Mandiner. Tehát meg kell hajtani, felugrunk, elengedjük a kormányt, és időben visszafogunk ahhoz, hogy ne a fogsorral tompítsuk. A kormányon az bizony egy komoly kör lenne, és ott egy útkéz lending, valakinek sikerül Lentinek, hogy nem fogja meg. A kormány beérkezéskor is közben Bajusz úr ugrott nekünk egy taknóhendert, azaz betámasztós nullkezet. Következik Andris privát trükkje, amit csak ő ugrik Magyarországon, a népszerű genyó, amikor a lábát előre dugja a 2 keze között, és leveszi a balt, hogy kiszabadítsa a Perszonai 44-es lábát. Mi lesz a következő? Egy jó féki helyett, egy jó formány pörgetés. Lentár Gábortól a roboton egy kézlendül. És jöhet a féki, azaz hátrafelé gurulás. Ez egy nagyon súly a tanmenetben, mert felugrasz, hátrafelé kezdesz el gurulni, és vissza kell fordítani megfelelő pillanatban. Nagyon nehéz, hogy éveket kell gyakorolni, van olyan kerékpáros, ha ez nem megy, például Lentár Gábor. De nézzük, ott van Bajusz úr, aki közben egy jó hendert is berúgott, és egy nagyon jó mentés a dobogó, a Red Bull dobogó éppen nem volt jó helyen, de taps jár neki, mert nem sérült meg. Bizony a trükkökben benne van az esés lehetősége. Ezért térvédőt, fejvédőt, bokavédőt és hasonlókat fogunk. Ha nézzük, hogy kell forogni függőleges tengely körül, a tanmenetben negyedik osztályban válleengedés, hátsó kerék és hátsó keréken kiforog található, aztán aki felső osztályba lép, az megtanulja egyszerűen lerakni a 2 kerekét, így például Horváth Andris, és itt van Lenti, aki átugorja a boxot, ha minden jól megy. Egy kis bíztatásra van szüksége, hogy a kanyarból jó kéne megtekerje a mindenet, és átugorja a 360 fokos fordulat, a magyar fiú, Bajusz, kormánykörű bizaszterrel fordul, és azt hiszem úgy vagyok. De Bajusz ez nem hozza zavarba, mert félreálltam, és jön Bajusz, vajon mit ugrik nekünk, és ott van egy nagyon szép 360.
Kis ventiláció. Most jönne az a rész, hogy emberek felett ugrunk át. Tegye fel kezelni az, aki öntött jelentkezik. Kisgyerekes anyukák is jöhetnek. Ott látom egy kezet a hölgy. Most vagy intett valaki, meg bátran jöhet, egy nagyon csinos hölgyet láttam, lehajtom a fejemet, azért, hogy én kapom az első fülest a barátjától, de igazából azért, hogy megerjedjek össze hangszóval, tehát a hölgy, hogy eltűnik. Nem, ott van, mosolyog, a fiatal úrral együtt jöhet. Szereztem neked egy partnert, erre az alkalommal, gyere bátran, vagy gyertek bátran. És ide ülhetek le egymás mellé. Ide a fiatal úr többség. A kisasszony attól fog akar szempontot most a barátjával, akkor így nagyon jó lesz, hogy leülök, mindenki hátul támaszkodik. Nagyon jó, és most duploljunk azért, hogy a bicikletet valaki arrébb rakja, Bajusz vagy Andris, ne legyen oda Lentár Gábor. 3 méter gyorsítóval, és nemkinek sikerült átugrani. Remeg a lába a kisasszonynak itt térben, vagy ismerkedni akar, nem tudom eldönteni. Bajusz a következő, aki felmegy a box tetejére. Megfordul, Bajusznak megvan kormány kérően. És most vagy megdugott a hölgy, vagy pedig lefagyott, mert már nem mozog a lába. Andris van fönt a box tetején. Andris vár arra, hogy ott marad. Hozzak még ember, teljesen elvarázsolódtam. A kisasszonytól 2 ember még jöhet, 2 ember, fia, kisasszony, és még egy kisasszony teljesen önként a Vámerer körépárosának a segítségével emelte fel a kezét, és így már ebből 5-en leszünk, majd még jöhet egy hatodik bátran önként, dalolva ide csücs le. Emelt fel a kezét, gyere fiam, 76-os rajtszámmal, ő azt mondja, hogy majd legközelebb, tehát még várunk a kis fiatalon, gyere bátran. Egy ízlésesen megkötött, szürke, fekete sállal érkezik a fiatal úr. Lehet, hogy ő nem is miattam jött, hanem a 2 pólós kisasszony miatt. És egyből figyelj, közelült hozzá. Hát nem elég ezt korán elkezdeni. Nem is tudom, melyik részt válaszol. Azt hiszem azután ideülök. Zakossan nézek az urakra, hogy mi a jobb neki. És nézzük, Bajusz úr már nem is indul. Nagyon kicsi a sebességben megvan. Bátori Gábor, Bajusz. Aztán Horváth Andris, és ez is jó, Horváth Andrisnak megvan egyelőre még egy Sicson-Tetszert csilátosa, és ez is jó, Lentár Gábor. Még 2 ember lesz szükséges, egyiket beépített. A Turányi Romero, aki tegnap előtti válficama miatt nem vehet részt a són, ő lesz a próba babánk. Oda hölgy mellé, csücs le ide, kicsit hátrébb. Azaz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ember. Egyel több, mint a gonoszok. És innentől a fiúk már a kanyart használják gyorsítóval. Szerintem teljesen úgy van a bicikli. Az a lenti fiam. Nézze úr! Jó, tehát ilyen az, amikor valaki nem néz az óráig, egy biciklis tanuljon meg jóval előre nézni a kamera előtt, és nem Andrásnak jó nagy szemben fölött, és a kormánykor is beletét. Bajusz úr, 21 esztendős közgazdásznak fog tanulni, ha felveszik, és nagyon pici lendület nem lesz megvan! Ott van egy furcsa, és lehet, hogy visszafelé, nem mindek előre, de szuper. Lenti, igen, ez meg lesz jó. Lenti fiam, inkább ülj ide a sor elejére. Andris eljön, egy marad versenyben, Bajusz úrnak hívják. Izmon volt, hogy közvárom. Még egy nagyon csinos hölgyön. Bringalendes lány, gyere, nagyon felépáltál az előtt, gyere. Lórikát várjuk ide a szomszéd sarkból, 1,5 óra a zárásig, egy kis jutalom falat. Bárból biztos bejönni. Egy nagy taps az önkéntes kisasszonynak, aki volt kolléganő. Illetve a bringalandosnak most is kollega. Na nézzük, tehát a szomszéd strandról egy pillanatra kitértük oda Csücsre, velem szemben. A lábon kéne össze, de csak úgy finoman, és akkor 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, így van. Bajusz úr versenyben, Bajusz urat biztosunk egy kicsit, hogy átugorja ezt a 10 embert a Rimexpor, és megvan Bajusz! Hazaviszünk, jó van. Köszönöm szépen, 10 métünket ezúttal nem merünk, nagyon jól ültetek, köszönöm szépen, és akkor
Nórit visszaadjuk a munkahelyének, aminek többen nagyon örülnek, és akkor elkövetkezett az a rész, hogy átugrunk ezen a 3 méter hosszú, 1,90 magas boxon, aminek a tudomási szöge 63 fok, a leérkezés kb. 34, de tulajdonképpen fent még nem láttunk. Az a lényeg, hogy milyen szögedünk ki, és ott van Lentár Gábor nyújtkező. A nyújtkéz egy felvezető gyakorlata. A kérés Kacsi tervezett kis jönglőtre lesz szükség, ezt megszerzem a boxon. És nagyon szépen végig simogattam, lepucoltam a kerekén. A biciklinek megint a kerékpárnak furcsa, egy kormányszerű bajusúrtól egy nagy visszatást kérek a fiatal sportolónak, aki a nők hódítója, és ott van egy mászkörgetés. Szépen le a pincébe, azaz a leérkezők közepére, aztán már Andris a porondon, Horváth Andris kísérletünk, és egy betámasztós lótér hosszan kitartva. Nagyon szép. Jön lepszedés. Kanyar. Ezúttal jól jön ki a kanyarból, nézzük, hogy ezt a tűn, és ott a tűn. Ez a nátűn, egy kicsit ravasz volt, megbilyentem, mire a bicikli korrigálnia kellett, de sikerült. Bajuszúr a következő. És egy kormány is ott van a tűn, amit egész nap próbál, de nem jött össze. Egy kormánytörmet is követő, egy villámos betámasztós útjét. Bajuszúr majdnem dedikált trükkje, mert mindenkinek van dedikált trükkje. Tehát, ami az ő nevéhez fűrődik, nézzük sorba. Andris azt mondta, hogy megfordítja ezt a trükköt. Ilyenkor nemzetközi versenyeken azt szokták mondani, álljuk ki mindig, és nézzünk egy betámasztós lókész kormányköri körül. Ott a nem volt jó a sebesség, de hát egy kicsit ki akar. Ilyenkor ott a nagyot lehet esélye. Nézzük akkor a dedikált trükköket. Nagy Bizmó Hatrió dedikált trükkje, a nekinek azt pedig valahogy így néz ki. Ez a Jeremy McCraft-tól, mint annak idején, akkor a 90-es években a motocross kezdődött a nemzetközi mezőnyben, később mindig így ünnepelt a győzelmi motorral, sokkal könnyebb vezetők. Mondanám, és itt van Lentár Gábor, és a Superman! Lenti a Superman mágus. Andrisnak kell drukkolni, hogy összejöjjön a betámasztós lókéz. Bocsánat. Betámasztós lókéz KT-kombó. Jön Bajusz. Fordul a kanyarban, neki mindig rá kell egy kicsit fékeznie. És ott van egy 3 kapcsoló vászkörgetés. Innentől mindjárt ezt nem így elmondtuk, mert unalmasan még az. Nézzük, újabb következő. Nézzük ezt a kombinációt, drukkolunk, hogy meglegyen a megfelelő sebesség. Szépen belemegy a kanyarba. Jól jön ki, ezután szerintem összejön. Ott van betámasztónak köré, és egy nagy tapsot kérek. Ezen a picuri hidratón ezt a komoly trükköt. Nem olyan egyszerű beadni, képzeljétek el, ha csak picit magakon a kormány, akkor milyen nagyot lehet esni. Nézzük Lentár Gábor. Fickós végig a drágjabban gyorsít az ugratóra, és ott van a Superman Super Indiáner. Ez az. És most következik az a rész, amikor lehet kívánni egy trükköt, ehhez tapsolni, sikítani, és újítani kell. Romeo megpróbálta egyébként, és a hangja egyfejtően nem csináljuk marad. Hogy csináljuk, próbáljuk meg. Romeo adja az első hangot, hozzá csatlakozik a közönség, és ha sikerül, akkor kiénekelte a bringásokból egy hátraszalatot. Romeo kezdi! Ez a fecskevert csinálja, próbáljuk úgy, hogy sikerül szabad. 3-ra mindenki tapsol, vidám, világít. 1, 2, 3. Jobban megyünk a fecskének. Na nézzük akkor, indul a taps és a bringás. Következik az első áltraszalt a mai napon. És ott van. Jaj.
féket is kell, annyit nem volt sikerült. Nézzük tovább, van nekünk dolog. Horváth Andrisi, vajon ő tud-e szaltózni? Mindjárt kiderül. Már csak 20 méter, hogy elváljon, tud-e szaltózni vagy nem? Horváth Andris, és tud szaltózni. Ő is egy kicsit túlpörgeti. Hátra csap a folyostó csapás, így lehet nyakatolni. De nézzük, jön Lentár Gábor, aki nem szalad, gurít, illetve nem kisfájázik, és ott van a szaltó. Lentár Gábor, Magyarország, akit apukája nem enged el egyedül, ezért most is itt van néző sorai közül, de nem mondjuk meg, hogy ott van a Red Bull autó előtt, és következik a utolsó felvonás. De sosem nem utolsótól következik egy ugrás, ami vonat végre van elkeresztelve. Lentár Gábor GT, Nagy Attila, Merida, Bátori Gábor, fekete bicikli, BMX-ese, aztán érkezik egy NS bike. No, akkor vonat, ehhez mind a hárman négyen, itt állunk a box tetején. Egyesével elindulunk, egyesével kanyarodunk, aztán egyesével ugrunk. Ahhoz, hogy ez beleférjen, szorosan egymás mögött kell mennünk. Ezt tasztmadőrök szívesen csinálják, legalábbis a közösség szívesen nézi. A sorrend, lőjük be a sorrendet. Az első egy szabadon választott kör lesz, mindenki a kedvencükét ugorja. Lenti, Kisvili, Bajusz és Nagy Attila bizony a végére. Elindult a vonat, a közönség, tombol, tapsol. És ez volt a kedvenc vonat, és most következik a szaltó vonat. Ehhez egy picit átrendezzük a kocsikat. A mozdony ezúttal is Lentár Gábor lesz, aztán a levegőt kell, tankolni kell a vonatot, vagy hogyan vizet tölteni, meg szenet. Nekem is kell egy kis levegőt venni, a közönség is addig pihen. Tehát megpróbálunk, illetve nem próbálunk, hanem csináljuk, mert Jodamester megtanította nekünk annak idején, hogy például, hogy ne tedd be, soha ne próbáld, a közönség ne próbáljon tapsolni, hanem tapsoljon. A sorrend ugyanez, egy szaltó vagy forgóvonat következik. Lenti, Andris, Bajusz és Nagy Attila. És ott van a magyar fiúk, megint megcsinálták. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, a gondoskodást apukának, hogy küldött zseppész az egyetemen, és így eljutottam odáig, hogy Tessenből talán lehettem. Köszönjük szépen a 2016-os viszontlátásra, de először menjetek el a boltokba, illetve most a standokra, nézzétek meg a kiválasztott drágaszágot, aztán utána egy kedvező kerékpárból vásároljátok meg. Búcsúzik a Tióga Punkapálya, a Red Bull és az összes többi stand, mint egy másfél óra múlva. Sziasztok, jó színfogást!